Sok szeretettel köszöntöm Önöket. Mai vendégünk Tóth Tamás, a Magyar Röplabda Szövetség elnöke. Köszönöm szépen, hogy eljöttél hozzánk. Én is köszönöm a meghívást. 2010-ben, amikor az elnökséget újra választották, és te lettél az elnök, akkor nagyon-nagyon sok tervvel indultatok neki a munkának. Aztán nagyon sok minden szépen haladt, ugyanakkor viszont azt gondolom, és erősíts meg, vagy mondd, hogy nincs igazam, hogy nagy traumaként élhettétek meg azt, hogy az 5 látványsportág közé, amelyek ugye kapnak egyfajta támogatást azzal, hogy a társasági adó egy részét vállalatok átutalhatják ezeknek a sportágaknak, illetve az ott lévő kluboknak. Szóval a röplabda nem került be közé az 5 látványsportág közé, és ezt gondolom nem vettétek annyira jó néven. Hát igen, ezt mindenki tudta, és mindenki látta, hogy ez a legnagyobb feladat az új elnökségnek, és személy szerint én nékem is. 2010 májusában én azt tettem ki az ászlomra, hogy először szeretnénk valamit letenni az asztalra, és bemutatni, hogy nevezzük azt, hogy Csipke Rózsika álmából a röplabdát képesek vagyunk feléleszteni. Ennek keretében megcsináltunk egy 2020-ig tartó stratégiai tervet. A női válogatottat elindítottuk az Európa Ligába, tehát házas mérkőzéseket hozva erre Budapestre és Debrecenbe és Szombathelyre, és az idei év nyarán pedig beadtuk szándékunkat arra, hogy 2015-ben szeretnénk hazai rendezésű felnőtt röplabda EB-t rendezni a női szakágnak, a horvátokkal közösen. Úgyhogy én azt gondolom, az elmúlt másfél évben megteremtettük annak az alapjait, hogy a legnagyobb fába akkor belevágjuk a fejszénket, és ezt az elmúlt hetekben, napokban gőzerővel hagyjuk, hogy 6. sportágként a látványsportok közé januártól beemeljék Magyarországon a röplabdát. Mennyire van ennek reális esélye? És ezt azért kérdezem, mert ugye most már látszik, hogy nagyon sok igény beérkezett a szövetségekhez azzal kapcsolatban, hogy pályázatokat adtak be ezekre a pénzekre. Jóval több pályázat érkezett be, jóval több pénzre, mint amire számítottak. És hát azért ez nyilván a költségvetés szempontjából nem lesz mindegy, hogy hogy fog alakulni. Igen, hát most azt kell, hogy mondjam, hogy napra kész vagyok, mert döntéshozókkal tárgyalok folyamatosan, és egyeztetésre került sor ez ügyben, azt gondolom a legkompetensebb emberekkel, Bánki Erikkel, a Parlament Sportbizottságának a vezetőjével, Czerne Attilával, az államtitkár úrral, aki a sportért felelős, és mindenki evidenciaként említi azt, hogy már 2012-re említettem itt korábban, egy 50 milliárdos igény érkezett be a látványsportok közül, ami teljesíthetetlen, ugyanis a jelenlegi válságkörnyezetben miniszterelnök úr is elmondta, hogy maximum 20 milliárd az az összeg, amit erre fordítható, és a törvényhozó szándéka szerint megpróbálják limitálni és megpróbálják szabályozni az ellenőrzését ennek az elosztásnak. Hát mindennek a puding próbálja az evés, megnézték, hogy néz ki első körben, és a második körben ezeket a változtatásokat törvénymódosítás formájában meg kell, hogy tegyék. Mi ezen a mezsén próbálunk januártól ebbe a módosítási körbe úgy belekerülni, hogy kategorikusan, határozottan megfogalmaztuk azt, hogy mikkel szeretnénk bekerülni. Ez legfőképpen, hogyha már a számok medrében maradok, akkor egy évi 750 millió forintos igényt jelentett be, tehát nem másoktól, nem a másik 5 sportáktól szeretnénk elvenni, hanem egyszerűen én úgy szoktam fogalmazni, hogy 2 cég közül a földre esett a röplabda, ugyanis a MOB által az egyutas rendszerben, mivel hogy nincsenek olimpiai reményeink, nem kaphatunk, konkrétan éves szinten 7 millió forintot kapunk támogatást, sporttámogatást állami szinten, ellentétben mondjuk egy kajakkenu valaki 350 milliót kap, tehát innen kiestünk, mert nem tudunk olimpiai programot mutatni rövid távon. A látványsportok, ahol pedig 20 milliárd kerül értékesítésre, és például a kosárlabda 4,5 milliárdot kap, itt pedig 0 forintot kapunk. Tehát az, hogy egy ilyen csapatsport, egy ilyen látványsport évi 7 millió forinttal, és legfőképpen a tömegesítésnek a látványsport tekintetében egyik nagyon fontos égköve lehet a röplabda, mert azt látjuk azért világszinten, hogy igen populáris sportágról van szó. Én azt hiszem, hogy akikkel eddig erről egyeztettünk, mindenhol evidencia volt, hogy be kell emelni, nem volt elég lobby hozzá, most látják, hogy van stratégiája a szövetségnek, van ereje, és hát én meg minden követ megmozgatok, és az Európai Szövetségnek a segítségét is kértem ehhez, úgyhogy egy európai board meetinget tartunk itt január 27-én, és szeretnénk ekkor azt a bejelentést megtenni a Magyar Államigazgatásnak sportért felelős államtitkárával együtt. Azon gondolkozom, hogy ha most ez ennyire evidens, akkor miért nem volt ez akkor, amikor az első döntés megszületett? Ezeken a beszélgetéseken, amelyeket folytattál, elhangzott az, vagy feltetted azt a kérdést, és kaptál arra választ, hogy miért van az, hogy a röplabda nem került be az 5 sportág közé, hogyha ez most így utólag ennyire evidens? Igen, mindenki számára világos volt. Nagyon egyszerű úgy fogalmazhatném meg, hogy nem volt megfelelő lobby ereje a röplabdának. Ha durvábban fogalmaznék, akkor Csipke Rózsika álmát aludta. Föl sem merült.
került. Tehát annyira döglött állapotban volt ez a sportág az elmúlt 15 évben Magyarországon, a sportlobby, sportdiplomácia tekintetében. Hát erre egy példát tudnék csak mondani, az Európai Szövetséggel való kandidálásunkra és kapcsolatteremtésünkre, ott is azokat a választ kaptam, hogy na most akkor jó reggelt, hol voltatok az elmúlt 15 évben. Tehát sajnos nem megfelelően lett menedzselve a sportág, nem méltó szinten képviseltetve, és hát a döntéshozóknak meg ezer más gondjuk volt, örültek, hogy a saját dolgait megoldták, és aki nem tolta a szekeret, azt kihagyták a dologból. Ugyanakkor az elmúlt időszakban, amióta az elnökséget átvetted, nagyon sok lépés történt abban a témában, hogy a Nemzetközi Szövetséggel, illetve annak a képviselőivel fölvegyétek a kapcsolatot. Hogy fogadták, most azon kívül, hogy megkérdezték, hogy hol voltatok az elmúlt években, illetve mit csinált a magyar röplabda, és miért nem jelentkezett. Ezen kívül hogy fogadják azt, hogy a magyar röplabda élet újból szeretne bekerülni majd a nemzetközi vérkeringésbe, és mennyire segítő szándék övezi ezt az utat? Hát én azt hiszem, hogy, és erre csak jó példát tudok mondani, amikor a Magyar Labdarúgó Szövetségnek Csányi úr lett az elnöke, és a miniszterelnök úr megfelelő szinten Blatter úrral konzultálva képviseli a magyar labdarúgást, és amikor már a döntéshozók ismerősként köszöntik a másikat, vagy fölveszik neki a telefonját, az egy nagyon nagy eredmény. Én az elmúlt 2 évben ezen dolgoztam, és nagyon jó tendenciába halad az, hogy a CEV elnökével, Mr. Mayer úrral, aki remélhetőleg az FIVB elnöke lesz jövő évben, is nagyon jó személyes kapcsolatot sikerült kialakítanunk, de talán a legfontosabb, hogy Borisics úrral, aki a Belgrádban a Szerb Szövetségnek az élén áll, ő lesz a leendő CEV elnök, és mondhatom már azt, hogy havonta egyszer személyesen találkozunk, folyamatosan konzultázunk, nagyon fontos szerepe van annak, hogy a horvátokkal közösen jó eséllyel kandidálunk a 2015-re, és egy nagyon jó személyes élményem volt, legutóbb Belgrádban voltam egy hónappal ezelőtt tárgyalni nála, és az irodája melletti falon van egy FIVB alapító országoknak a emblémája, ahol 14 ország alapította 1947-ben az FIVB-t, Jugoszlávia és Magyarország ebben benne volt, és azt mondta, hogy ezt az utat kell követnünk, tehát magyar röplabdának van múltja, és ezáltal én azt gondolom, hogy determinálja azt, hogy jövője is lesz, ugyanis a szerbek most éppen kint vannak a világkupán, a lengyel férfi csapat vezeti a világkupát, tehát itt ebbe a Közép-Kelet-Európa régióban is hatalmas tömegbázisa van. Én úgy gondolom, hogy ma már Torma Ágnessel, Buzek Lászlóval való beszélgetéseknél kezdenek kinyílni azok a pupillák, akik a régi emlékeket idézik elő, és lesznek ilyen teltházas röplabda mérkőzések Magyarországon is. Nekem személy szerint az a véleményem, hogy ma az összes csapatsportág közül a leglátványosabb tömegesítést ezzel lehet elérni, mert sajnos nagyon gyenge a tömegbázisa is, amikor nulláról indul az ember, akkor nagyot tud fejlődni. A másik oldalról pedig a szponzorok oldaláról, és erre már jó példák vannak, például a Vasas női csapata, a legkisebb anyagi ráfordítással nemzetközi eredményeket lehet elérni. Tehát ma nincs olyan csapatsportág, ahol 50-60 millió forintos klub költségvetéssel európai szinten tud részt venni valaki. Igen, de ez nem azért van, mert ez a sportág olcsóbb lenne, mint a többi, mert azért létesítményre itt is szükség van, eszközökre itt is szükség van, jó szakemberekre itt is szükség van. Talán az, ami mindig ebben az országban akkor jön elő, amikor nagyon mélyen van valaki, vagy valami, hogy olyan szakemberek vannak, akik szívügyüknek tekintik azt, amit csinálnak, és ők viszik előre a szívükkel a sportágat addig, ameddig tudják, és olyan módon, ahogy tudják, de mégiscsak viszik előre. Nem erről van itt szó, mert azért annyira gondolom nem lehet ez a dolog olcsó, még akkor sem, hogyha igen komoly önmérsékletet tanúsítottatok ezzel a 750 millió forintos kérelemmel. Hát én azt hiszem, hogy gazdája kell, hogy legyen valaminek, tehát az egy nagyon fontos, hogy az én személyemben egyetlen egynek kell összpontosulni, hogy ma már, aki valaki röplabdáról szól, az államigazgatásban, a MOB-nál tudják azt, hogy kihez kell fordulni, illetve mi verjük az ajtót és jelentkezünk, és akkor tudják, hogy van egy agilis első számú vezetője. A második, ami nagyon fontos, hogy dolgozni kell. Tehát itt nincsen semmi újdonság ebbe, reggeltől estig dolgozni kell. Ez és annyira meglepő egyébként? Hát igen, és mert most nagyon komolyan ez kérdezem. nem volt eddig. Igen, ez nem volt eddig. Tehát én azt gondolom, hogy hétköznapi értelemben véve azért nagyon gyakran találkozom azokkal a tényekkel, hogy egyszerűen csak munkával lehet eredményt elérni, és most én próbáltam átfordítani az apparátust is, meg a klubokat is, és az egyébként az apparátushoz csatlakozó beszállítókat is, és jönnek az eredmények, mert most meg már ott tartunk, hogy kezdjük azt látni, hogy az utánpótlás tornáinkon limitálni kell a résztvevők arányát, mert hál' Isten sokkal több utánpótlás csapatunk van, mint ami korábban volt. Az iskolát, mi beszéltünk már korábban, hogy én is egy akadémiát üzemeltetek, 270 darab lányzónk van, és nyitott kapuk vannak bármilyen általános iskolában, mert egy női röplabda csapat egy gyönyörű végterméket szolgáltat. Láttuk azt, hogy Budapesten teltházas felnőtt női mérkőzést tudtunk rendezni, tehát én azt hiszem, hogy most már majd az eredmények is fognak jönni. Tegnap éppen a Vasas
meccsen voltam kint a Baku ellen, ahol egy európai szintű csapattal tudtak a Vasas lányai megmérkőzni. Elindultunk a nemzetközi vérkeringésbe, és visszakerült a röplabda. A 750 millió forint, ha mindez megvalósul, és megkapjátok, akkor mire lehet elég első körben, első lépésben? Hát nagyon fontos, amit említettél te is, hogy és ennek a koncepciónak ez a része, hogy nekünk úgy nagyon infrastrukturális bővítésünk nincsen szükségünk, ugyanis nagyon egyszerű az élet, mert amit a kézilabda, amit a kosárlabda több milliárdos nagyságrendű infrastrukturális fejlesztésre felvet, az nekünk bőven elegendő, ugyanabba a terembe bele lehet húzni a röplabdának is a vonalait, föl lehet állítani egy hálót. Tehát nem kell infrastrukturális fejlesztés, 3 területen szeretnénk ezt hasznosítani. Az egyik, ami nagyon fontos, a válogatottaknak a megfelelő szintű menedzselés, és ebbe az utánpótlás válogatottak. Hiszen ha nincs minta, illetve követni való példa, van, akkor nagyon cél, nehéz. amit a szülők meg tudnak fogalmazni, és hangsúlyozom, amit már korábban itt említettem, hogy 96-os, 97-es korosztályban olyan korosztályos válogatottjaink vannak, mind női férfibe, hogy aki európai döntőszinten tudják ezt a sportágat űzni, és ezért szeretnénk 13-14-ben hazai rendezésű ifjúság és junior tornát rendezni. Tehát eredményt is hozunk a válogatottakkal. A második csoport, a klubokat szeretnénk támogatni, tehát olyan városokban, mint például Kaposváron létrejött most a Röplabda Akadémia, Szita polgármester úr támogatásával és Demeter György hazaérkezésével, de Szegeden szeretnénk újraéreszteni a röplabdát, Nyíregyházon szeretnénk alányulni, tehát oda mennénk azokhoz a klubokhoz utánpótlás támogatásába, ahol kell. És a harmadik, hogy integrálnánk a világ vérkeringésében, ugyanis már örömteli hír, hogy az FIVB-től kaptunk egy development program tervezetben forrást, tehát az FIVB is beleszáll anyagilag azokba a támogatásokba, amit mi szeretnénk ebbe a látványsporton keresztül megemelni, és itt ebbe a konszenzusba tudunk előre menni. Nagy öröm nekem, hogy egy optimista beszélgetést tudtunk megint folytatni. Köszönöm szépen, hogy mindezt elmondtad. Én köszönöm. Önöknek pedig köszönjük szépen a figyelmet, viszontlátásra!